Queres cacto? Queres? Não. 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 Fui. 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 Tia. Daqui só com os molhos aqui. Queres ver? Os cactos. Fui. Fui. Não. Não. Iu, deram os cutiavai. Não, sabado. Roscutiavai. Roscutiavai. Zeus, szégyeld magad! Szégyeld magad! Szégyeld magad! Jó! Magika! Magika! Megfulladsz? Fui. Nem. Nem. Fui. Tied. Queres me? Igen? Queres? Szeretném még kekszed enni? Igen? Mondjál pacsit. Szégyeld magad. Szégyeld magad. Szégyeld magad. Szégyeld magad. Jó.